Sziasztok! Ismét jövök egy kis ájurvéda információval. A napokban, és különösképp ma nagyon érdekes beszélgetésben volt részem egy üzletben egy ismerősömmel, akivel nagyon jobban vagyunk, és nagyon sok dolgot hozott fel, hogy érzi most magát, és akkor bedobtam így témában, hogy hát ez nem lehet, hogy a most ismét kiemelkedően magas Schumann rezonancia okozza ezeket, és ő így fejéhez kapott, és azt mondta, hogy hát az teljesen lehetséges, úgyhogy ennek apropóján gondoltam, hogy egy nagyon rövidet itt bejelentkeznék újra, és felhívnám most így ezen a csodálatos, hűvös, őszies, esős, szeles napon a figyelmeteket néhány olyan dologra, amelyet önmagunk megsegítésére tudunk alkalmazni, és így az Ayurvéda tudástárából jön. Az első és legfontosabb dolog, ami most látható, érzékelhető fizikailag is, nem csak elméletben, hogy a váta minőség az így berobbant a világunkba, ami alatt azt értem, ugye, hogy a mozgás energiája megjelent. A váta minőségei között ott van a száraz energia is, és ott van ugye a szeles, levegős energia. Most én elsősorban, és a hideg is hozzáteszem. Ezeket emelném ki, és felhívnám a figyelmet, hogy ezeket tudjuk ellensúlyozni a saját kis testünkön belül. Akik így több platformon követtek, szoktam írni ugye az Impulzív magazinba is időről időre, és most ott is egy ilyen őszi összefoglalót hoztam, és ott néhány pontba tettem azokat a mondjuk úgy, hogy ilyen napi rutinokat, amelyeket érdemes az Ayurvéda ajánlásai alapján elkövetni, úgymond. Úgyhogy most ezeket szeretném itt is elmondani, mert nagyon-nagyon fontos, hogy tudunk tenni azért, hogy ezekben a nagy váltásokban is tudjunk kiegyensúlyozottak lenni. Amit kiemelnék, a legfontosabb, hogy minden nap vizsgáljuk meg magunkat, hogy érezzük magunkat, milyen szimptomáink vannak. Például, ha csak most a magas rezgéseket nézzük, akkor lehet fejfájás, álmatlanság, vagy pont aluszékonyság, gyomor problémák is megjelenhetnek bizonyos esetekben, illetve stressztűrő képesség csökken, amely viszont már összefügg a váta energiáival is. Hogyha ezek jelennek meg, akkor az Ayurvéda elsődleges javaslata az Agni, azaz az emésztési tűz ébren tartása és erősítése, a Jatharagni, valamint a másik vonalon az olajozás meghívása az életünkbe. Hozzáteszem, itt az egyéni konstitúciótól is függ az, hogy most mit fogunk alkalmazni. Én most általánosságokat igyekszem mondani, ami az esetek 90%-ában ebben az időjárásban mindenkinek kedvező. Az első és legegyszerűbb ilyen az a nasya, azaz az orr olajozása, ami nagyon kedvező. Egyrészt nyugtatja az idegrendszert, másrészt támogatja az immunrendszert, harmadrészt a fölösleges nyákokat képes kivezetni az orrjáratból és bizonyos esetekben az arcüregből is. A nasya kezelés az egy orrcseppentés, orrolajozásos módszer, lehet gível végezni, illetve vannak speciálisan nasya olajak, ezt tajlamoknak nevezik szanszkritul. De a lényeg az, hogy becsöppentünk az orrunkba, és 2 cseppet általában, hogyha csak az orvos máshogy nem javasolja, és akkor ezeket itt szépen be lehet masszírozni az arcüregbe. Ez már önmagában az idegrendszert is nagyon szépen tudja nyugtatni. Ezt lehet este lefekvés előtt fél órával, vagy reggel felkelési reggeli rutinba beépíteni. Akkor a következő olaj használati lehetőségünk, főleg a szeles időben és fázós embereknek javasolva, illetve a gyors hideg-meleg váltakozás, tehát mint most, hogy tegnap még 20 fok, 25 vagy hány fok volt, ma meg 12-13. Ilyenkor az meleg olajozás, a szálfabjanga vagy önmasszázs, ugye ilyenkor fürdés előtt ezzel a meleg szezámolajjal, illetve testtípusnak megfelelő olajjal, ugye a váta dominanciánál a szezámolajat szoktuk javasolni, pitánál az oliva, kókuszolaj vagy napraforgóolaj,
és a kaffánál pedig, ha olajról van szó, akkor a mustárolaj jön szóba, de kaffa típus az, akinél kevésbé szoktuk feltétlen a teljes test olajozását végezni. De ez már egy másik történet. Alapvetően tehát, hogyha nem is az egész testedet, de legalább este a tallapadat és a tenyeredet is, én azt is szoktam, így fogalmazok, illetve itt a fejtettől a kutacs magasságában ezeket átmasszírozzuk meleg olajjal, kézmeleg olajjal, ez nagyon szépen melegíti majd a végtagokat, és tartja fenn a keringést, és ezt most tanultam egy terapeutámtól, kínai hagyományos orvoslási témában, hogy a vesének a két energiapontja is, ugye itt a fejtetőnél van, illetve a talpakon, és ugye a vese a kínai medicína szerint is az egyik életerő forrás, ugye a csít tárolja, Ayurvédában egy picit másképp van, de mégis az eszenciája és az üzenete ugyanaz, én úgy érzem, hogy ezt a legmagasabb és a legalacsonyabb pontot, hogyha stimuláljuk, akkor az egész szervezetre hatással vagyunk. A következő javaslat az, hogy most már a nyersételek fogyasztását azt kerüljük, mert nem kedvező az emésztési tűz szempontjából. Figyeljünk rá, hogy fűtő minőségében, természetében fűtő jellegű ételeket és italokat fogyasszunk, tehát itt nem a hőmérséklet az elsődleges, hanem az, hogy például hűtőenergiája van egy rózsavíznek, egy gyömbérnek viszont tüzes fűtő energiája van. Tehát a gyömbért elővehetjük persze mértékkel, ez nagyon fontos, mert hogyha túl sokat iszunk a gyömbérből, akkor viszont gyomorsav problémákat fog okozni. Fahéj, szegfűszeg, klasszikus téli fűszerek jöhetnek, chai latte, aki szereti az ilyen jellegű italokat, és figyelj rá, hogy az étkezésedben is lédús, ghee alapú ételeket érdemes egy kicsit ezáltal is támogatva az emésztőrendszert, tehát ezeket fogyasszuk. Amit még ki kell hangsúlyozni, hogy állj meg, lassíts. Ez már a mentális térre hat, mert ugye mindez a nagyon magas frekvencia, amit a Schumann rezonanciában kimutatnak a napokban, illetve a váta, az ugye az idegrendszer irányítója, tehát az idegrendszer megterhelt két irányból is ebben az időszakban, ezért jó lenne, hogy az idegrendszer támogatására megállnál, lassítanál, időben térj haza, lefekvés előtt lehet egy pici váltott torjukú légzést végezni. Nagyon fontos, hogy ilyenkor már úgymond tüzelő légzéseket ne végezzünk, tehát tűzfokozó légzéseket, mint a kapalabáti, az nem annyira kedvező már ebben az esti órában. Viszont tűzlégzést a nap elején érdemes végezni, főleg, hogyha alacsony az emésztési tüzed. Amit szeretnék itt kihangsúlyozni, és ezen nagyon sokan valószínű meg fogtok döbbenni, az Ayurvéda ebben az időszakban nem javasolja, és egyébként sem, de itt kimondottan a váta időszakban nem javasolja az esti edzést. Bármilyen jellegű edzésről legyen szó. Én oktatóként azt szoktam mondani, hogy a yin yoga az egy kivétel, mert ugye a yin yoga az idegrendszert ez teljesen lelazítja és felkészíti lényegében az alvásra, a pihenésre. Lényegében paraszimpatikus funkciókkal dolgozunk végig. Azonban egy klasszikus edzés, egy edzőtermi edzés, futás, spinning, vagy bármi aktív, tűzfokozó edzés, az felfogja az idegrendszert is újra spanolni, és így is nagy a teher, így a mindennapi stressz is ott van, mellette még ezek a külső hatások is. Ezért nagyon jó lenne, hogyha lefekvés előtt 3 órával már nem végeznénk egy nagyon aktív gyakorlást, hanem inkább azt a reggeli órába tegyük meg, órákban. Este, tehát yin jellegű, paraszimpatikus idegrendszeri funkciókat támogató mozgást vagy légző gyakorlatokat végezzünk, és próbáljuk magunkat is arra hangolni, amit az időjárás mutat, hogy egy picit
tisztítsuk meg az életünket, mind fizikai szinten, mind pedig spirituális vagy szellemi értelemben. Tehát kezdjünk el rendet tenni az otthonunkban, ilyenkor a selejtezés, a pakolás, nekem mindenki mondja, hogy én állandóan pakolok, én nagyon szeretek pakolni, ez igaz, nekem megnyugtató, hogy tudom, hogy mi hol van, ami nem kell, az kimegy, nem terheli az energiateret, stb. De hozzáteszem, egy szűznapjegyű emberként, ugye nekem a rend, a lelke mindennek, az erőteljesen jelen van az életemben, és jól is esik, úgymond ezeket megtenni, de ugyanezt érdemes a szervezetünkben is, őszi étkezés, átállás témában, ugye, amit említettem már korábban, és az idegrendszerünkkel is, tehát hogy a lelki és az elmebeli témáinkat is érdemes egy kicsit megnézni, aminek ideje van, azt letenni, ami felé szeretnénk menni, azt meghatározni, de ehhez ugye tér és idő szükséges, és az időjárás ezt meg is adja nekünk, tehát a természet vezet, kérdés az, hogy te látod-e, hallod-e. Ennyit szerettem volna most elmondani nektek, remélem találtok benne hasznosat, sziasztok!